át szépen tovább. Sasu egyel tovább, Rósa üresen, Rósa zicserben, és vezetünk! A 30. percben helyzetek után végre gólig is eljut a Ferencváros, és nem véletlenül mondta Stefano Zopardi, hogy Rósa Dénes a Fradi legveszélyesebb játékosa, ezt most bizonyította. A 4. meccsén a 3. gólja, és most már UEFA kupa találkozón is van gól. 1-0-ra vezetünk, rendkívül fontos gól volt ez. Vezetés. Leo remekül veszi észre Rósát a jobb oldalon. 11. perc a második félidőben, Rósa adja be, és gól! Jovic 2-0! A csereként beállt csatár leteszi a névjegyét. 2-0-ra vezetünk. Remekbe szabott akció, Leo egy keresztlabdával jól vette észre, hogy Rósa üres a jobb oldalon, Rósa pedig egyből be középre, Jovic pedig menetrend szerint érkezett. Akár egy gyors vonat, és a jobb alsó sarokba fejelte a labdát. 2-0. Pedig ez történt. Gera kap egy labdát, egyből továbbít Jovichoz, Jovic zicserben, és megvan a második gólja a találkozón. Pazarcsere. 4 óra se telt el a második félidőből. Gera Zoltán nagyon jó ütemben indította Alexander Jovicot, aki most is nagyon higgadt maradt, elfektette Háber kapust, és laza mozdulattal átemelte őt. Megint csak a jobb alsó sarokból továbbította a labdát. Most a második szögletünk. Kamenzoli fejeli ki. Zovát vissza. Gera. Megvan a csel. Gera. Még egy. Gera. Remek szóló. Gera gólhelyzetben. Gyakorlatilag alázó gól. 4-0. Gera Zoltán szaltózhat. Végig szaltózhatja az egész máltai szigetvilágot. Pazargólt szerzett. A mérkőzés legszebb jelenete kétség kívül. 3 ember csapott be Gera egymás után, és utána Háber kapust is. Gyönyörű gól, 4-0, és mennek haza a máltai szurkolók. 2 perccel a mérkőzés vége előtt ferencvárosi szabadrugás, Kapics és Leo a labda mögött. Kapicsnak talán lövés, ha nem beadás, Jovic fejel, és gól! Hogy ki szerezte, azt nem tudni, talán Rósa még beleért a gólvonal előtt. A lényeg az, hogy 5-0. Jovic fejelte meg a Kapics által beadott labdát, és hogy a gólvonal előtt vagy mögött ért bele Rósa, azt hiszem mindegy, ezt majd ők ketten megbeszélik.